megfoglak, lemegyek, ott zomboron, lehúzozlak, te kutya. Ma meg fogod látni. Mondd már majd. ki, hogy kit. Várjál, köcsög, büdös köcsög izéni. Kobra köcsög, várjál, Nem hallom faszopó. még azt, hogy néger vagy. Várjál, faszopó, lehúgyozlak. Egy pofoszt már ne is húgyoztalak. Hát de, bratyus, ez keményebbet üzenjél már, mert ő azt, hogy Jákob tégedet rendőrségig fog baszni. Hát de, na. Ezt feltegyünk, hogy... Hát fel, vissza, azt mondja, várja az üzenetedet. Manika, megfoglak, te büdös köcsög a... Látod, Kobra, Zomborig bratyus, foglak, tessék. Bratyus most mosakszik rád, látod, te büdös köcsög. Várjál, kutya, rád edzek. Mutasd már meg, hogy egyszer rá. Kutya, rád edzek, várjál. Így már, bratyus. Tessék, tedd már ki neki. Hagyja. Csak egyszer tedd le. Hogy láttad e-mailt, te köcsög? Büdös köcsög. Nézd meg, Aha. láttad? Kutya, látod? Még azt, hogy a Csudival együtt meg fog baszni. Mondjad már, megfog a Csudi is, van nagy malac kézzel, ott ezt neked, mondjad már neki, Ali. Jó kedvem, bazd meg. Mondjad már neki, Ali. Ali. Mondjad már neki, bratyus. Még azt, hogy a egész izéig fog téged baszni. Rendőrségig. Ali. Nézd majd ide, bratyus. Mi a? Miért menteted rá ilyen, Mi?